Nem baj. Négy szemmel se látok. Ez a lényeg. A Six is jó. Ott még rám baszt a PM granatot. Nem baj, geci, lehozzuk, figyeld meg. Így el. Más haladok is. Így elveszítjük, nézd meg. Kicsi ide éhes vagy. Amúgy én is. Hm? Can I have a pussy, please? Egy bounce. Tudjátok mi az egy igazi thug life? Mi az előzőtől lefárulva. Kérlek szépen az, hogyha a fuse-nak a fityegőjére franciát raksz. Fú. Mr. Aszfő vagy. Te szar vagy, Tavács. Ah. Népes. Kaszinó. Vagy elm lófasz konyha ugyanúgy. Fent is te infószolva lesz. HMB, ez mit akar lenni? Ja. Harambi. Ja. Nem tudom. Megcsikiztam a Jágert. Izé. Dali, nézzél már kicsit balra. Amúgy most a control panelből kéne bemenni onnan, nem? Mondjuk oda is élek. Adjál már, neked kéne bemenned ott. Gyönyörű 60 FPS-es zaklatol a vonat. Akkor nincs meg. Na, Jól ebből láthatsz lehozzuk, FPS. mert lehozzuk, mert kaptam nekik. Fuck you! Rakd el holnap. Ahogy ne, ilyen megpenészedik. Az zászlára más tílusra. Jó kis izé. Pont, hogy a Meki nem penészedik amúgy. Ja, de az a baj vele, hogy mások is resültük, olyan szar lesz. Hát ez lehet, látod. Jó De nem kis, Összeáll az penészesz. egész. Na, az már más óráson is szólt. jó kis. Nem ugye az akkor, amikor megcsinálják. Kaptam ilyen izé Doritososat, szóval most megeszem, azt adni fogja. Fú, M1. Megeszed, azt rátokat. Nem baj. Majd megérik. Meghal. Várjál, ez a fal nincsen megcsinálva, hogy miért? De megcsinálom. Fess le. De ne, Hallod, hol a Húzza festő? festő. wait a minute. Hölgyem, fuze vagyok. Nem védik Igen. semmivel. A jobb, hogy ott van Te fenn. fúza vagy. Én itt rohangálok, itt nincs senki. Az nem jó. Már mint a falon. Nem marek fel. Benne a... Az se jó. Az se jó. Miért? Egy büdös volt már léptünk. Mármint a... Mutasd meg, mit tudsz Bent minden. az. Ott van. Van bent egy fúz. Lel. Lel. Ha. Show me your moves. Amiről tudsz. Jó kis szent is kösz. Hallod, egyik az ott áll fenn, ahol ott a más srác. Mhm. Én hol álltam? Nincs rólam. Hát bazd meg ott fenn a szekrény tetején, vagy mi a faszom. Ja. Yes. Lelesték. Ott vergődik Jó még napot. mindig. Átverés. Kész átverés. Azt kérd, Norvig Hát kikúszik. púzom így a csávó. Kész foszfelés. Vagy nem tudom milyen szekrényről beszélsz, úgyhogy Rick. Nincsen behúzva. Ahol ott a más srác, bazd meg, ahol A ott... hűtő. Ott fönt a hűtőn, vágod. Ja. Robbans be, Norbi. Várjál, itt valaki volt. És itt az idejét te hozd le, bazd meg. It's time to do something. Tiszta kommandó, geci. Nem volt itt senki, miről beszél? Pussoljam meg. Jó napot? Ott jó fölre célozza. Egy Vagy! Azt a picsa!
Oda néz